18-at betöltött, még 27-et be nem töltött 26 éves B-kategóriás jogsival rendelkező fiatalok jöhetnek a versenyre. Tavaly unokatesóm mondta, jelentkezett és bejutott a döntőbe, én akkor 17 éves voltam, és akkor gondoltam, hogy jövőre mindenképp jelentkezek, mert egy jó lehetőségnek tűnt. Facebookos hirdetésben jött velem szemben ez a lehetőség, lehet csinálni ezt az elméleti tesztet, gondoltam, megpróbálom, miért ne. Aztán rá 1 vagy 2 hétre hívtak, hogy jól sikerült, úgyhogy el kéne jönni ide, akkor megmérettetni magamat. Ez a 4. versenye a Magyar Autóklubnak. Jelen másodpercben 21-en hajtanak a győzelemért, 7 pályát kell teljesíteniük. Ebből 6-ot autóval, a 7. pedig az újraélesztés, a helyes újraélesztés. Az így szerzett tapasztalatok és tudás alapján legyenek bizonyos fokig a Magyar Autóklub közlekedési biztonsági programjainak hírnökei, mert mindnyájunknak az a célunk és szándékunk, hogy aki útra kell, az biztonságosan és balesetmentesen hazaérkezzen. Egy szlalomot kell tenniük a vezetéstechnikai pályán, egy vegyes szlalomot, műgyantán, illetve aszfalton kell kanyarodniuk, egyenesen haladniuk, legtöbbjük még nem is járt ilyen felületen, tehát kicsit meglepő számukra az, hogy mennyire csúszik a gyanta, túllövik a sebességet értelemszerűen, és a túllövi a sebességet nem tudja irányítani az autót, és érinti a bóját. Ez a legnagyobb hiba. 17-ben szereztem meg a jogosítványomat, szóval már több mint 8 éve megvan. A parkolásnak amúgy nagyon örültem, mert hát amikor letettem a jogsit, tudtam párhuzamosan parkolni. Nagyon jó, hogy ez újra visszajött. 6 éve vezetek, de a letakart oldalsó tükör és a hátsó szélvédő, na az nehéz volt. Játékos, ilyen dárdozós feladat a mopedautóval, az volt a legviccesebb szerintem. Ez a lényege, gyors legyen a kezünk, és az autó meg lassú, és akkor tudnak manőverezni. Tehát ezt gyakorolják a fiatalok, hogy begyorsítsák a kezüket, és az autót pedig korrigálják. Tehát ők uralják az autót, ne az autó uralja őket. Be fogom nektek mutatni egy helyesen kivitelezett újraélesztést, és azt várjuk el tőletek, hogy ezt minél jobban próbáljátok nekünk reprezentálni. Uram, segíthetek? Igazából a célom az volt, hogy jobb sofőr legyek, és remélem ez eddig sikerül is. Tapasztalatszerzés azért az igazi főnyeremény. Klubtagságot lehet nyerni, vezetéstechnikai tréninget, amit egyébként én úgy kötelezővé tennék mindenkinek, mert jó, ha van. Nagyon sok mindent tanulhattatok a mai napon, és nagyon fontos a tudás átadása a többiek számára. Úgyhogy erre ösztönözlek titeket, mert én is ezt szoktam tenni a mindennapi életben. Magyaródon lakok, és ott a Hungaroring miatt egyébként már koromtól kezdve szerettem az autókat. Úgyhogy megláttam ezt a kvízt, és rögtön kitöltöttem. A legjobban azt tetszett, amikor ott a vízsugaras csúszópályán voltunk, és szerintem az volt a legjobban, ami így kihívást jelentett, szerintem nem csak nekem, hanem mindenkinek. Hát nagyon megkönnyebbültem, egész nap izgultam, meg a feladatok közben, és azért bennem volt a stressz. Nekem a kedvencem a csúszós pályás rész volt, a vízoszlopos, meg a szlalomozás. Igazából azért, mert ott lehetett megmutatni a technikai részét a vezetésnek, és szerintem az volt így a legmérvadóbb.